Te halász? Már elnézést, miket is beszélek. Miket mondok. Hiszen te vagy a főnök. A nagy főnök. Ismered a főnököt? Bemutathatom. Hikmet Karcsi. Na mi lesz? Miért nem mutatkozunk be? Szégyeld magad, főnök. Ali, kérlek. Csönd. Hagyd békén a volt nejemet. Semmi között semmiléhez. Hord el magad. Tűnj el innen. Ali kapitány, figyelmeztettelek. Végleg hagyd békén Csemilét, megmondtam. Nagyon kérem. Nem vagyok a munkásod, Hikmet Karcsi. Hord el innen magad. Ali kapitány, nagyon kérlek, hagyd békén Csemilét. Utoljára figyelmeztetlek. Különben Ali! fogd be. Mert különben... Ali. Különben? Elég már! Különben mit csinálsz? Igaz barátomnak tekintettelek. Minden titkomat elmondtam neked. Erre kiderül, hogy fejes Ali! vagy. Ha? Elfelejtetted említeni. A nagy Hikmet Karcsi, akinek gyárai és műhelyei vannak városszerte. Ezzel veszed le a lábáról. Hát persze, a nőt vonzza a pénz és a hatalom. Ha? Nem találod a szavakat. Nem mondasz semmit. Tényleg nem találok szavakat. Óriási. Nem csak egyszerűen gonosz vagy, de te vagy a leggonoszabb ember az egész világon. Óriási. Egy aljas gazfickó! Hogy merészelsz? Hogy merészelsz így beszélni velem? Engedj csak el. Elég! Te ne szólj vele. Hagyd már békén! Ali kapitány, Parancsolsz. szeretem Csemilét. Feleségé jössz hozzám, Csemilé. Csemilé?